és megmondhatom. Vartó Firona anyáknak jött. Volt egyszer egy mesebeli kisfiú. Jancsikának hívták őt is, de a legtöbb mesebeli kisfiút. Ennek a mesebeli Jancsikának volt egy üveggolyója, de nem ám olyan üveggolyó, ami a te zsebedbe van, vagy néha az enyémbe is. Jancsika az üveggolyója igazi varázsgolyó volt. A jóra tenyerébe szorította, és közben elmondta a varázsgét, nyomban átváltozott azzá, ami az éppen kedve volt. Hol cinke képlébe előbbösött, hol bár nyuszinak, őrikének, ami ez éppen kedve volt. Mesebeli Jancska most, mint a medve balra hott a szamócás erdőbe, és összetalálkozott az erdő legeslegelegen medvével. És illet dervisen köszönt neki. Jó reggelt, legelegen medve. Nem vagyok ám, bocs, én vagyok a mesebeli Jancska. Hallottam már róla, te gyerek. Sok kalandodat emlegeti az erdő aplaja nagyja. Igazán? S mondd csak legelegen medve. Arról is hallottál, hogy hétfőn cinke voltam, de aztán megtámadott a gonosz sas is. Hová bújtál előre? Nem bújtam én sehova. Visszarepültem az én mesebeli anyukám mesebeli házacskájába, és én megint mesebeli Jancska voltam, akit nem bántott a gonosz, mert vigyázz rá az anyukája. Mondta az erdő legeslegüregen medvéje. Jó, annak, akinek anyukája van. És mikor halacska voltál? Mesélj csak erről. Mikor halacska voltam, egyszer hálóba akadtam, de nem ijedtem el még. A halászok hangosan dicsekedtek, hogy milyen szép halacska van a hálójukban. Ezt meghallotta az én anyukám, oda szaladt, és az erős kezével széttépte a hálót. Sírt is, nevetett is, azt mondta, csak hogy ismét nálam vagy mesebeli Jancska. Mondta az erdő legeslegelegen medvé. Jó, annak, akinek anyukája van. Jó, bizony, mondta a medve. Azt hiszem, mesebeli Jancska. Nekem a legjobb a világon, mert szállhatok felül között, hogy megszámoljam a csillagokat. Elmentek akár a világ másik végébe is. Nem félek, mert mesebeli házacskából mindig engem figyel inkább. Mindig tudja, hogy vagy, hol vagyok. Mindig tudja, hogyan segítsen, a bajban vagyok. És mindig megcsokol, ha hazamegyek. Mondta az erdő legeslegelegen medvéje. Jó, ha egy kisfiúnak varázsgolyója van, de a legjobb mégiscsak az, hogy anyukája van.